Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket az Everness Fesztiválon. 2025-ben köszönöm, na így kell manifestálni, csak mondom. Köszönöm szépen. Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket az Everness Fesztivál csütörtöki napján. Ezen a napon itt nálunk az Örömvilágban több olyan téma is szerepel családállításban, előadásban, rendszerállításban, workshopban, ami a párkapcsolati témakört boncolgatja. És mivel már sok éve tartok előadásokat itt az Evernessen, én 2016-ban jöttem ide először, és akkor volt egy darab saját 5x5-ös sátram, ahol Réka barátnőm segített nekem. Itt integet oldalt, mert persze mindig itt van. Aztán szépen megnőttünk, szóval már akkor is foglalkoztam ezzel a témával, lévén, hogy az önismereti úton járók egyik legnagyobb témája a párkapcsolat. Láttátok, egy citakötő ide jött közben. És már sokféle nézőpontból, nagyon sok oldalról megközelítettük ezt a kérdést. Tavaly például az Út az igaztáshoz című előadásom ment elég nagyot, nem csak itt voltatok sokan, hanem nagyon-nagyon sokan megnézték utólag a YouTube-on is, és rengeteg visszajelzés jött erre. Most pedig úgy gondoltam, hogy csavarjunk egyet a sztorin, és egy elméletből kiindulva szeretnék nektek a szerelem 3 alappilléréről beszélni. Ugyanis létezik egy olyan elmélet, amelyet Robert Sternberg hozott létre, vagy alkotott meg. Ő a modern pszichológiának az egyik nagyon neves képviselője, főleg elméleti pszichológusként ismert a pszichológia szakmai köreiben, és 1986-ban mutatta be, vagy publikálta azt az elméletét, amelyet úgy hívnak, hogy a szerelem 3-szög elmélete, akkor jelent meg ezzel kapcsolatban egy korszakalkotó pszichológiai munkája. Én nem elméletben szeretném ezt kivesézni veletek, hanem egy kicsit a gyakorlati tapasztalatait, illetve nézőpontjait átbeszélni ennek az elméletnek. Mert hogy ez az elmélet arról szól, hogy van 3 olyan nagyon fontos minőség, amely, hogyha megvan egy kapcsolatban, akkor az a kapcsolat, most párkapcsolatról beszélünk kifejezetten, az működőképes tud lenni, az hosszú távon működőképes tud lenni, és annak olyan minőségei vannak, amelyben jó benne lenni, és nem csak kibírják, hanem élik azt a kapcsolatot a benne lévők. Ennek a 3 alappillérnek az első pillére az intimitás. Nem a szexualitás, hanem az intimitás. Az a fajta bensőségesség, amelyet talán ti is nagyon jól ismertek, de nem biztos, hogy a párkapcsolatból. Az intimitás energiája az általában ott van a szülő-gyermek kapcsolatban, jó esetben természetesen ott van a párkapcsolatban, de az intimitás az ott lehet például egy női kör erejében is. Az intimitás ott lehet egy szép barátságban, ott lehet a családtagjainkkal. Szóval az intimitás az egy valami olyan energia, ami, hogyha párkapcsolati nézőpontból tekintjük, akkor az a része a kapcsolatnak, ami az érzelmi kapcsolódásunk is, ami az a fajta mély bizalom, amelyre tudjuk alapozni a kapcsolatunkat, és amelyben tudjuk, hogy a másiknál és a másik terében az én érzéseim és az én lényem abszolút biztonságban van. Nem biztos, hogy mást is érzek, nem biztos, hogy a kapcsolatban más is van, de ha ez megvan, akkor már van egy olyan kapcsolat, ami akár egész életen át fenntartható, és vannak, akik ilyen kapcsolatot tartanak fenn. Nem tudom, hogy mennyire ismeritek azt az érzést, amikor valakivel olyan hű de jó lenni. Olyan ismerős, olyan órákig, napokig, éjszakákon át, nem tudom, hetekig beszélgetnék vele. Van mit mondanunk egymásnak, de amikor oda kerül a sor, hogy na akkor ugorjunk be, pattanjunk be, nyomjuk egymást a falhoz, csináljunk valamit, legyen ebből valami több, akkor nem lépjük meg azt a következő lépést. Volt ilyen az életetekben? Amikor azt éreztétek, hogy basszus, miért nem tudok én ebbe az emberbe szerelmes lenni? Miért nem tudom ezt a nőt kívánni? Miért nem tudok ezzel a pasival ágyba bújni? Miért nem megy? Miért nem kívánja a testem? Ezt úgy hívják egyébként, hogy baráti szeretet, vagy baráti kapcsolat. Ez a barátságos szerelem.
ennek az elméletnek a nézőpontjából, mert az a fajta intim energia, ami benne van, az főleg egy mély barátságra jellemző, és mondom, ezzel el lehet élni egy életen át, csak hogyha valakinek vannak más igényei is, akkor egyszerűen nem lesz kielégítő, nem lesz elegendő számára ez a kapcsolat. A második alappillére ezeknek a kapcsolatoknak a szenvedély. A szenvedély. Na, a szenvedély az, amikor már azt mondjuk, hogy ez megeszlek, oda vagyok érted, nem bírom nélküled, meg kell érintselek, meg kell fogjalak, ott vagy, akkor bele kell szagoljak az aurádba, éreznem kell, tehát beléd akarok bújni, szeretkezni szeretnék. Tehát az a fajta szenvedély, ami egy ilyen extra töltést ad a kapcsolatnak, és amely, hogyha megvan az intimitás és megvan a szenvedély, akkor már egy egész érdekes kombinációt tud ugye létrehozni. És érdekes, hogy időnként ez a szenvedély, ez önmagában van jelen. Ilyet éltetek már meg? Amikor ott van a szenvedély, ez a nem bírom ki, hogy ne kapcsolódjak veled, hogy ne érintselek meg kit érdekel, hogy mi lesz a következménye, meg hogy holnap vége a fesztiválnak, hazamegyünk, menjünk a partra és szexeljünk egy jót. Ez is meg tud tartani egyébként egy ideig egy kapcsolatot, csak nem fog mélyre menni lelkileg, és valószínűleg egy csomó közös dologban nem tudunk számítani egymásra, mert még van valami, ami esetleg hiányzik. És a szenvedély az egy ilyen nagyon izgalmas fűszere a kapcsolatoknak. Van, akinek, ez nagyon érdekes, egyáltalán nincsen igénye a szenvedélyre egy párkapcsolatban. Vannak olyan kapcsolódások, akik kifejezetten ezt a baráti kapcsolatot tartják fenn, és akár így lesznek is gyerekeik. Én is ismerek ilyen párokat, nekem volt ilyen kliensem, tanítványom, ahol abszolút hosszú kapcsolat, mély elköteleződés, közös már felnőtt gyerekek, már unokák, és igazából nem ezen volt nekik a hangsúly, valahogy ebben az életben ők inkább olyan minőségeket jöttek tanulni, kimunkálni, magas szintre fejleszteni, mint például az intimitás, a bizalom, vagy az együttműködés, és nem azon volt nekik a fókusz, hogy akkor mi hetente 3-szor egymással összegyűrjük a lepedőt. De ha valakinek ez fontos, akkor szenvedély nélkül nem fog tudni fenntartani egy kapcsolatot, akármennyire is szimpatikus, kedves, szeretetre méltó, imádnivaló, megbízható, még úgy is néz ki meg minden, csak a kémia nem működik, az az illető. És a szerelem harmadik alappillére az, amivel nem kevés embernek gyűlik meg egyébként a baja, ezt úgy hívjuk, hogy elköteleződés. Az elköteleződés. Ugye akkor, amikor a szenvedély van csak önmagában, akkor ez egy ilyen vad és őrült szerelem, tehát ez a kit érdekel, mit érdekel, hogy mi lesz, csináljuk, aztán majd történik, ami történik, csak most legyünk benne. És amikor az elköteleződés van, akkor az már egy teljesen más kapcsolódás, mert az elköteleződés az távlatot tud adni egy kapcsolatnak, és az elköteleződésben az az érdekes, hogy lehet, hogy intimitás nélkül is működik. Tehát lehet, hogy vannak közös projektek, van egy közös jövőkép, van valami olyan, hogy igen, akkor mi kitartunk egymás mellett, mi családot alapítunk, mert mi elköteleződtünk amellett, hogy nekünk legyenek gyerekeink, legyen családunk, és akkor mi így fogjuk működtetni ezt az egészet, megbeszéljük, kvázi szövetséget kötünk egymással, ez olyan, mint egy ilyen szerződés, egy szövetség, és ezek tudnak nagyon mély, és nagyon erős, és nagyon kitartó szövetségek lenni, és ez szerint működtetjük a kapcsolatot. Na most nagyon érdekes, hogyha csak ez van meg, akkor úgy hívjuk ezt a fajta kapcsolatot, ezt a fajta szerelmet, hogy üres szerelem. Mert ugyan van célja, de nincsen benne szenvedély, és nincsen benne semmi egyéb. Nincsen benne meg az elköteleződés sem túl, semmi olyan energia, amely még fenntartaná. De van olyan is, ami egy kiteljesedett szerelem. A kiteljesedett szerelemben mindhárom megvan. De ez egyáltalán nem egyszerű. Mert hogyha például erre gondoltok, erre az utóbbi pillérre, a harmadik pillérre, az elköteleződésre, akkor azért érezzetek bele abba, hogy nektek mennyire egyszerű ez a dolog. Ti mennyire éreztétek azt, hogy
Oké, akkor amikor komolyra fordulnak a dolgok, akkor én készen állok, beleugrok, odaállok ebbe, és azt mondom, hogy vállalom a felelősséget ezért a kapcsolatért. Vállalom a felelősséget a közös dolgainkért. Vállalom a felelősséget azért, hogy én kitartok melletted, és tudom azt, hogy lesznek rettenetesen rossz napjaink. Lesznek nekem, lesznek neked, lesz, amikor utálni foglak, és akkor se foglak kirúgni. Lesz, amikor eltávolodunk, lesz, amikor nem olyan erős a vonzódás kettőnk között, de én akkor is kitartok melletted. És akkor is kitartok melletted, amikor te majd eltávolodsz tőlem, és megvárom, amíg ez az egész újra helyre jön, és majd a szeretetemmel, esetleg ugye az első pillért bevonva az intimitással, majd ezt szépen visszahozom a térbe. Ez nem olyan egyszerű. Manapság az emberek nagy része, tisztelet a kivételnek, egyszerűen nem tud elköteleződni. Annyi negatív tapasztalatunk van a szülői rétegnek a problémáiból, pontosan abból, hogy a mi szüleink és a nagyszüleink generációi nem szoktak hozzá ahhoz, és nem abban szocializálódtak, hogy egy kapcsolatnak a része legyen az intimitás, megint mondom, nem a szexualitás, az intimitás, tehát a bensőségesség, a megosztás, a mély őszinte kommunikáció, hogy a szüleink, nagyszüleink kapcsolatai gyakorlatilag erre rá tudtak menni. Azonban, mivel a nagyszülők generációjában az elköteleződés még egy nagyon-nagyon fontos és mindent felülíró minőség volt, ezért ők még együtt maradtak, ráadásul a válás ugye nem is volt egy ilyen túlságosan jóváhagyott, túlságosan elfogadott dolog, tehát ők erre a pillérre tudtak helyezkedni, és amikor elmúlt ugye a szenvedély, vagy sose volt, mert igazából maga az elköteleződés hozta őket össze, akkor volt valami, ami fenntartotta a kapcsolatot. És akármi is történt, jöttek-mentek könnyebb, nehezebb és még nehezebb idők, ők együtt maradtak. Aztán jött a szüleink generációja, és jött egyfajta olyan változás társadalmi szinten, amely már lehetővé tette azt, hogy ne kelljen benn maradni valamiben, amiben nem jó benne lenni, és elkezdett elterjedni a válás intézménye. Ezzel párhuzamosan az elköteleződésnek a görbéje az viszont így elkezdett lefelé zuhanni. És az volt, hogy oké, belépünk abba a térbe, ahol már szenvedélyesek lehetünk, ugye, bár Magyarországra csak finomabban jött be ez az energia, de azért azt mondhatjuk, hogy globális szinten érzékelhető volt az, hogy jött egyfajta felszabadulás, fizikai szinten, a szexualitásban, elkezdtek beszélni a szexről, lehetett már erről beszélni, a házasság előtti szex, az, hogy próbáljuk már ki egymást, tapasztaljuk meg, hogy ez most milyen lesz, az már egy elfogadott dologgá vált. Szóval megerősödött a második pillér, de aztán az lett, hogy közben az elköteleződés az valahogy megbillent, az intimitás meg még nem alakult ki, mert önismereti szinten az a réteg, vagy az a korosztály pedig még nem tartott ott. És akkor most itt vagyunk mi, a mi alatt ezt elég nagy szórásban értem, mert itt vannak 20 évesek, és vagyunk 50-esek, és lehet, hogy még idősebbek is. Szóval itt vagyunk mi, akik pedig most elkezdjük azt tanulni, hogy hogyan kommunikáljunk az érzéseinkről mélyen, és hogy az intimitás, mint minőség, az már nem csak pillanatokat jelent az életünkben, ilyen szép pillanatokat, hogy igen, amikor az esküvőn volt, akkor olyan szépen néztünk egymásra, és az milyen, meg amikor megkérte a kezem, hanem ezt kitágítjuk, és az életünk részévé, az életformánk és az identitásunk részévé tesszük azt, hogy van nekünk olyan, hogy intimitás, többféle kapcsolódásban, de párkapcsolatban különösen. Szóval mi ezt elkezdtük tanulni, és most elkezdtük erősíteni ezt a pillért. És ez egy nagyszerű lehetőség szerintem arra, hogy elkezdjünk integrálni. És visszanyúljunk a nagyszülőknek az elköteleződés képességéhez és megerősödött energiájához, visszanyúljunk a szüleinknek ahhoz az érzéséhez, hogy akkor az intimitás mellett már a szexualitásra is tudtak hangsúlyt tenni, és már szabadabbak tudtak lenni, mint az előttük lévő generációk,
És mi betesszük ebbe az önismeret által a lelki intimitást és az érzelmi intimitást, és megalapozzuk azt a nagyon stabil alapot, és létrehozzuk azt a nagyon stabil alapot, amire aztán egy kapcsolatnak a meglehetősen bonyolult szerkezetét a későbbiekben rá lehet építeni. Ez nem ennyire racionális, mint ahogy elmondom, nyilvánvalóan, de jó, ha értjük, hogy ez az egész hogyan működik. Mert hogyha nem tudjuk, hogy mik azok a minőségek, amik egy kapcsolatban fontosak, akkor lehet, hogy egyszerűen a legjobb szándékunk, és a legnagyobb vágyunk, és a legnagyobb jelenlétünk, és akár még a szerelmünk ellenére is egy kicsit úgy megbillen az egész. Jó, ha tudjuk, hogy hol avatkozzunk be. És mondom, nem racionálisan. Na most mik lehetnek azok a minőségek, mik lehetnek azok a cselekedetek, amiken keresztül ezt meg tudjuk erősíteni. És akkor kezdjük megint sorba ezt a 3 pillért, jó? Intimitás. És ugye mi ezt csináljuk itt. Én azt mondanám, hogy valószínűleg nektek akkora nagy problémát ez nem okoz, hogy az intimitás az része legyen az életeteknek, viszont lehet, hogy mégiscsak van valami elakadás ezzel kapcsolatban, mert elmentek egy női körbe. Barbie barátnőm is tart ilyen női köröket. Ajánlom is nektek. Elmentek női körökbe. Elmentek különböző csoportokba. Elmentek családállításra, és a vad idegeneknek úgy nyíltok meg 3 másodperc alatt, és olyan mély belső tartalmakat osztotok meg, hogy hogyha ezt tudná az anyátok, akkor lehet, hogy leesne az álla. A nagyszülőkről ne is beszéljünk. És ehhez képest, amikor el kell mondani a párotoknak azt, hogy egyébként bennetek mi van, akkor meg megkukultok. Akkor az nem megy. Akkor ott húha, mert mi lesz? Hogyha én ezt most elmondom, megbántom, megsértem, akkor ez most felborítja ezt a jó kis státuszkót, olyan jól megvagyunk, nem kell ilyen dolgokba belemenni, és valójában az ember itt szépen megmagyarázza magának, megint egy jó példa ugye a kognitív diszonanciára. Tudom, hogy kéne beszélni, de lebeszélem magam arról, hogy kéne beszélni, és azt is tudom, hogy miért ne tegyem inkább meg. Szóval az első és legfontosabb lépés ebben a folyamatban az, hogy tanuljunk meg normálisan, őszintén és tisztán kommunikálni. Tudom, hogy akár már ilyen közhelynek is hangozhat, hogy tanuljátok meg az erőszakmentes kommunikációt, tanuljátok meg az asszertív kommunikációt, de higgyétek el, ez egy rémségesen egyszerű és elképesztően hatásos dolog. Melyikötök vált el a jelenlévők közül? Ki vált el 2-szer? Ha-ha, nyertem. Ki ment férjhez 3-szor? Nagyon sokat bukdásoltam én ezen az úton egyébként, mire megérkeztem ebbe, mert például kommunikálni sem mertem, úgy, hogy a kommunikáció az mindig az erősségem volt. Most amelyikőtök elvált, azért egy kicsit úgy nézzem magába, és lehet bólogatni, hogy éreztétek ti ezt, hogy nem lettek rendesen megbeszélve a dolgok, hogy jó magyarosan fogalmazzam meg? Vagy minden megvolt, rendben volt, jól kommunikáltunk, csak nem passzoltunk. Nem ez volt. Egyszerűen elcsúszott a kommunikáció is. Valószínűleg nem csak a kommunikáció, de a kommunikáció is. Tehát azért azt meg kell tanulnunk. És ne gondoljuk azt, hogy nem vagyunk képesek rá, mert hogyha tudok zokogva fetrengeni a családállítás 8. percében, ha tudok üvölteni a bodyworkönön kívületben, akkor könyörgöm. Legalább otthon annak, akivel egyébként szexelni szoktunk. Mondjam el, hogy nekem mi a bajom, vagy hogy mit szeretnék, vagy hogy mi nem kényelmes. És ne hazudozzak, mert valójában akkor, amikor elhallgatjuk azt, ami bennünk van, akár azt, hogy most bánt valami, most zavar valami, vagy szeretnék valamit valahogy, vagy másként, vagy csak egyszerűen elmondanám azt, hogy figyelj, annyira nem tudom megmagyarázni, de most kérlek, hagyj békén egy napig, szeretlek, minden rendben, csak magammal kell lennem. Szóval, ha erre nem vagyunk képesek, akkor baj van. Ebbe bele kell tudni lépni, ebbe az intim térbe egy kapcsolatban, ahol el lehet mondani, ahol elmondhatják a kedves jelenlévő férfiak és a jelen nem lévők a párjuknak, hogy kérlek, ne főzzél nekem többet ilyet, mert nem ízlik. És ahol a pár emiatt nem fog halálosan megsértődni, hogy utána a főztömet és stb.
hanem egyszerűen tudomásul vesszük azt, hogy neki ez nem ízlik. Nem azt mondta, hogy én vagyok a legszarabb szakács a világon, csak azt mondta, hogy nem ízlik, amit ma főztem. És akkor mi van? Szóval a másik oldalát is meg kell tanulnunk ennek, azt, hogy elfogadjuk azt, hogy a másik valamit másként lát, mint mi. És csak azért, mert valamit másként látunk, mi nem fog összedőlni ez a kapcsolat. Tudjátok, olyan érdekes, de nagyon sok felnőtt ember a kapcsolatai nagy részében tud felnőtt lenni, a párkapcsolatban meg úgy viselkedik, mint egy kisgyerek. Azonnal megsértődik, befeszül, hogyha egy minimális, akár jó szándékú kritikát, vagy egy elutasítást kap valamivel kapcsolatban. Hogyha például azt mondja a partner, vagy csak jelzi, hogy ma nem, ebből ma nem lesz szex, akkor az emberek többsége ezt magára veszi, és azt mondja, már nem kíván engem, már nem szeret engem, már nem vagyok elég jó, biztos az új kolléganője biztos, hogy az új pasi, és a többi. És ehhez képest egyszerűen az van, hogy fáradt, hogy kimerült, hogy túldolgozta magát, hogy lehet, hogy kényelmetlenül van, és egyszerűen csak ezt most nem akarja. Tehát meg kell tanulnunk kommunikálni egy kapcsolatban, különben az intimitás pillére nem fog stabilan felépülni. Egy asszertív kommunikációs tréning pár óra. Én például, amikor tartok, bocsánat, mostanában nincs ilyen kiírva, úgyhogy nem önreklám akar lenni, hanem magának a módszernek vagy a metódusnak szeretnék csak reklámot adni. Szóval én például 4,5 órás ilyen online tréningeket szoktam tartani, és nagyon jó visszajelzések voltak azzal kapcsolatban eddig mindig, hogy ott voltak, megértették, és elkezdték alkalmazni. Hozzáteszem, nem mindenkinél hat, tehát van, akinél az asszertív kommunikáció nem fog átmenni, mert ugyanolyan tajparaszt marad, mint amilyen volt, és nem érdekli. Elnézést, hogy ezt így mondom, csak hogy érthető legyen. De az emberek 80-85-90%-ánál gyönyörűen működik, és szépen be lehet vinni egy kapcsolatba az asszertív kommunikációt. Én már mondtam azt a férjemnek, akivel köztünk nagyon-nagyon mély a kötelék minden szinten, és fizikailag is nagyon erős vonzódást érzünk egymás iránt, és körülbelül startra kész a férjem a nap minden percében. Én már mondtam azt neki, hogy nem, mert most egyszerűen nem vagyok, tehát fáradt vagyok, nem tudom ide tenni a lényemet, a jelenlétemet, és soha nem sértődött meg rajta. Mert tudja, hogy szeretjük egymást. Tudja, hogy ezen nem múlik a világ, és ezen nem múlik a kapcsolatunk. Mi nem vagyunk rosszban azért, mert ma én erre nem állok ki. Ja, itt van. És úgy szeretlek, hogy ezt megengedhetem magamnak. Szóval ez annyira jó, amikor ezt megtehetjük egymással. És mondhatja ő is azt, hogy most hagyjam békén, és mondja gyakran, mert monofókuszú, és ő egyszerre egy dolgot tud csinálni, és amikor valami fontosat csinál, és én női módon 1000 dolgot szórok köré, és mondom neki a magamét, akkor ő mondja, hogy jó, majd, ugye? Neki van egy ilyen, hogy ez majd, mert most én ezt csinálom, és akkor megértem, hogy ez van, bár nyilván én azt szeretném, hogy az legyen, amit én akarok, de ettől függetlenül elfogadom azt, hogy ő most azt mondja, hogy ő most nem az én dolgommal foglalkozik, ad abszurdum nem velem, mert neki van valami más dolga. Tehát nyugodtan kommunikálhatunk egymással, mélyen, őszintén arról, hogy mi van velünk. Egy felnőtt kapcsolatnak ez része kell, hogy legyen. Ahhoz, hogy ez egy teljes kapcsolat tudjon lenni. Hogyha elhallgatom, ha elhazudom, ha elkenem a felszínen, akkor előbb-utóbb ez egy olyan lavinát fog elindítani, amiben folyamatosan meg leszünk sértődve egymásra, folyamatosan meg leszünk bántva, folyamatosan kigondoljuk már előre, hogy a másik vajon mit gondol akkor, amikor ezt mondja. Te persze igazából az egészet csak így szövögetjük magunkban, és közel nincs a másik valóságához, és elmegyünk, és az olló kinyílik, és elmegyünk egymás mellett, és már nagyon távol leszünk egymástól. Nem tudom, hogy ez most jó híre vagy nem, de egyébként így is fel lehet tartani egy kapcsolatot. Ezek lesznek az elhidegült kapcsolatok, van benne kellő
összetartás, van benne kellő elköteleződés, mert van közös otthon, van közös macska, van közös hal, van közös, nem tudom mi, nyaraló, most vettük meg az új autót, van pár közös gyerek, jaj, meg az unokák, meg a nem tudom, és simán fel lehet tartani ezt hosszú-hosszú ideig, csak nem lesz jó. Mert valami hiányérzete lesz az embernek. Tehát ahelyett, hogy évtizedekig élnék valaki mellett, arra emlékezve, hogy egykor jó volt, amikor még olyan szenvedélyes, te tudnád, hogy a papa milyen volt fiatal korában. Helyett a papa még most is lehet fickós. 60-70 évesen is. Már volt olyan előadás, ahol elmeséltem, hogy az én nagyszüleim, az anyai nagyszüleim nagyon-nagyon jó pár voltak, bár ezt sokáig nem vettem észre, mert annyira benn voltam a saját párkapcsolati traumáimban, hogy mindig a szüleim rossz házasságát láttam, és sose figyeltem a nagyszüleim fantasztikus házasságára. És ott például a nagyszüleim 50. házassági évfordulóját ünnepelve a rokonokat nem akarták náluk elszállásolni. És kérdeztem a mamát, hogy miért kell, hogy nálunk lakjon az összes rokon, aki erre érkezett. Mi a második szomszédban laktunk egyébként Győr-Szemerén. És azt mondta a mamám, nem gondolod, hogy a papával pont ma nem fogunk összebújni? És így mondom, tessék, mama, ti még szexeltek? És azt mondta, hogy hát kislányom, mostanában elég ritkán, mert a papának sokat fáj a dereka. Az 50 éves házassági évfordulójukon. Volt szerelem, volt szenvedély, volt elköteleződés, 2 falusi egyszerű ember, akik fent tudták tartani ezt, mert ők viszont beszélgettek egymással. A szüleimet nem láttam soha beszélgetni egymással. Anyu valahogy ezt nem tanult el az ő saját szüleitől, aztán nekem meg már egyértelmű volt, hogy nem csinálom, úgyhogy jó nagy kamuzások mentek az én kapcsolataimban is korábban, és nem mondtam el, hogy hol tartok, hogy mi van. És persze ma nem bánom, hogy ezek nem maradtak fenn, hiszen nem ott tartanék, ahol tartok, és ma nagyon boldog vagyok, és nem lehetne jobb szerintem, tehát annyira jó minden. Viszont mi lenne, hogyha valaki rögtön innen indulhatna? Csináljátok, tanuljátok meg, kommunikáljatok. És mondom, ne csak a családállításon, hanem meg ne csak a terapeutátokkal, hanem a párotokkal. Nincs ennél mélyebb, intimebb viszony, mint a partnerünkkel való kapcsolat, akivel szexuális kapcsolatba lépünk. A férfiaknak is, de a nőknek a befogadással, azzal, hogy az intimitás fizikailag hogy történik. Hát ennél, most értsük jól, és értsük úgy, ahogy mondom, ennél beljebb nem jöhet már valaki, csak az, aki belőlem jön ki, a gyerekem. Tehát ott lehet még egy ilyen nagyon erőteljes, intim kapcsolat, meg esetleg a sebész, hogyha ugye valami, de hagyjuk a vele való kapcsolatot, azt nem tekintjük ennyire fontosnak és intimnek. De gyakorlatilag ez az első pillér, ez erről szól. Tanuljunk meg kommunikálni a kapcsolatban, és akkor létre tud jönni az intimitás. 1, 2. Az intimitásnak a része az is, hogy megérintjük egymást, hogy tudunk ölelni például. Ja, ha valakinek ezen trauma van, na hát akkor az Everness-szel nem kell magyarázni, hogy hányféle módszer létezik arra, hogy mondjuk az érintésnek a biztonságosságát azt létre tudjuk hozni, és fel tudjuk oldani az ezen lévő stresszeket. Főleg, hogyha valakinek volt korábban olyan partnerkapcsolata, vagy esetleg olyan akár fiatalkori, gyerekkori élménye, amelyben bántalmazva, akár szexuálisan abuzálva volt, akkor ez fontos kidolgozni, mert nem érdemes leélni ezzel együtt egy életet. Ez ugyanis egy nagyon fontos és értékes része tud lenni a kapcsolódásunknak, mert amikor a beteljesedett szerelem megvalósul, akkor ez egy olyan fizikai, érzelmi, testi, lelki, spirituális, szakrális kapcsolódás, ami fölött nem sok minden van. Tehát az már körülbelül a megvilágosodás a következő szint. Úgyhogy az érintés is ide tartozik, az, hogy amikor elmegyek a másik mellett, akkor csak finoman hozzáérek, csak megölelem, csak megérintem, Én a Dénesnek a szakállát szoktam piszkálni. Sokszor úgy alszom el, hogy mosogatom a szakállát. És nekem ez jó, ő meg megengedi, remélem, hogy neki is jó. Még nem mondta, hogy nem jó. De hogy mi például nagyon sokszor elkezünk, és sokszor érintjük egymást, és most, amikor megjöttünk ide az Evernessre, ugye rengeteg dolgunk volt, és eltelt 1,5 nap, amikor számtalanszor elrohantunk egymás mellett, valami volt a kezünkben, építettünk valamit, hoztunk, vittünk, tettünk, vettünk, ugye a többieknek a technikai dolgait is intézi. Én meg a Balisokban is vagyok sokat, vagy voltam, és így
másfél nap elteltével találkoztunk itt lent az alsó úton a házunk felé haladva, és ilyen kitárt karokkal mentünk egymás felé, már nem tudom, 20 méterről, és úgy csimpaszkodtam a nyakába, mert annyira hiányzott ez a fajta kapcsolódás. És most ebből már fel tudtunk töltekezni, hogy megöleljük egymást, hogy megérintjük egymást, hogy megsimogatjuk egymást. Mi 2 kutyával és 2 gyerekkel vagyunk egy faházban, amit remélem a szervezők nem hallanak, egy 3 személyesben. Ez azt jelenti, hogy az intimitásunk eddig terjed, de ez oké, mert ez is fent tud tartani olyan élményeket, olyan érzéseket, amiben igenis jó benne lenni. Tehát nem mindig az adja az erőteljes kapcsolódást, hogy akkor mi nekünk az nem csak ránk vonatkozik nyilván, általános miről beszélek, hogy nekünk akkor szexelni kell, mert ekkor lesz jó egy kapcsolat. Lehet, hogy valamikor ez többször, valamikor ez ritkábban történik. Egy kapcsolatnak ezeket a pilléreit, hol egyiket, hol másikat erősítgetjük jobban. Egészségedre. Áldást kapott a gondolatom. Hol egyiket, hol másikat erősítgetjük, mert néha az egyikre van jobban szükségünk, néha a másikra. Voltatok már úgy, hogy semmi másra nem vágytatok, mint csak úgy odabújni valakihez, úgy oda kucorodni hozzá, és csak úgy nem szólni semmit, csak úgy lenni. Hát ez az intimitásnak egy olyan gyönyörű megnyilvánulása. És akkor az a legjobb, annál jobb nem lehetne a világon. Máskor meg semmi más nem kéne, mint hogy szadjuk szét egymást. Mert most annak az energiája van ott. Vagy csináljunk együtt valamit. Éppen azt vágyjuk, hogy együtt létrehozzunk valamit, alkossunk. És nem feltétlen gyerekcsinálásról van szó, hanem akár egy közös projektről. Ez is nagyon gyönyörű része tud lenni egy kapcsolódásnak. Na most a második pillérrel, a szenvedéllyel is azért érdemes foglalkozni, mert a szenvedély az nem olyan ám, hogy egyszer fellobbant, és akkor mindig ott lobog, és akkor jaj, de jó, hogy csak rágondolok, és működik. Ám bár a férfiaknál ez sokkal inkább így van, és szerencsések vagytok, kedves férfiak, ilyen szempontból. Talán tudjátok, hogy egy férfinak a készenléte, az együttlétre, az 2 percen belül nyilvánul meg. Egy férfi egy szexuális együttlétre 2 percen belül maximálisan fel tud készülni. Szó szerint a behatolásra kész a férfi. A nőnél ez 30 perc. Egyébként, szóval egy kicsit így el vagyunk, hogy mondjam, időben csúszva egymás mellett, és éppen ezért fontos, hogy például fent tudjuk tartani nőként a férfi figyelmét addig, amíg ő azzal foglalkozik, hogy minket felhozzon egy bizonyos szintre. Ugye ez is egy nagyon érdekes dolog. De ez nem csak az adott pillanatban lehet fontos, hogy a szenvedélyt megfelelő szintre hozzuk egymásban és a kapcsolódásunkban, hanem az is nagyon-nagyon fontos, hogy a kapcsolódás teljes spektrumán, teljes időtartamán a szenvedélynek újra meg újra ilyen lángra lobbanós energiát tudjunk biztosítani. És ehhez néha lehet, hogy szükséges egy romantikus vacsora, lehet, hogy ehhez van akinek egy romantikus fehérnemű, van akinek meg a puszta meztelenség, van akinek egy kis játék, van akinek cirógatás, van akinek az, hogy beszélnek róla, aki akar megnéz egy filmet, aki akar megbeszéli, hogy milyen volt múlt héten a nem tudom hol, amikor ott voltunk, és milyen jó volt, de hogy valamivel ezt az energiát felébreszteni, és maga a szeretkezés az akkor tud mindig ilyen szenvedélyesen, a szép szenvedéllyel is akár, tehát ezzel a nagyon magas szintű szakrális szenvedéllyel is megvalósulni, hogyha fenntartjuk ezt az érdeklődést, és az intimitást, azt folyamatosan megjelenítjük a kapcsolatban. És az érintést például. Gyakorlatilag ugye a tantrikus nézőpontból mondjuk azt, hogy a szeretkezés az akkor kezdődik el, amikor az aznapi szeretkezés, amikor reggel felkeltem, és először ránéztem a páromra. Mert már nem mindegy, hogy nézek rá. Akkor is, hogyha még kusza a szemöldököm, még föl se vettem a szemüveget, még homályosan látom, akkor is már van egy tekintetem rá, ami már felé valamit sugároz, és valami energiát felé már közvetít. És ahogy jövünk, megyünk,
és vesszük a napi teendőinket, akár a reggeli közös fogmosás, ahogy odállunk a tükör elé, és ő csak egy pillanatra mögém áll, és úgy belevigyorgunk a tükörbe a fogkefével, habzószájjal. Ez is része gyakorlatilag már a felkészülésnek. Ez is a felkészülés a következő szeretkezésünkre, szenvedélyes együttlétünkre. És fontos, hogy tudjuk, hogy ezek a pillanatok igenis fontosak. Tehát úgy nem fog működni egy kapcsolatban hosszú távon a szenvedély fenntartása, hogy én azt gondolom, hogy oké, akkor most megcsinálok mindent, szarok rád egész nap, már bocsánat, észre se veszlek, hogy ott vagy, nem adok neked egyetlen egy pozitív visszajelzést sem, nem foglalkozom veled, elmehetsz mellettem 15-ször, igazából kikerüllek, ahelyett, hogy megérintenélek, csak arról beszélek veled, hogy ezt csináljuk, azt csináljuk, amazt csináljuk, amazt csináljuk. Menj el a gyerekekért, én addig megetetem a kutyákat, addig én főzök vacsorát, jó? És ha lefektetjük a gyerekeket, akkor 9-kor találkozunk az ágyba, fölveszem a piros bigyókát, mert azt szereted. Hogyan? Tehát ez nem egy ilyen óramű pontossággal működő dolog. A fenntartása ennek a mindennapi, hétköznapi, egyszerű, könnyed és természetes pillanatokban van. Abban, hogy megállok egyetlen egy másodpercre, és ránézek a páromra, és mondok neki egy kedveset. Bókolok neki, vagy bármi. Plusz, és itt összekötöm a kettőt, a szenvedély fenntartása, illetve az előző pillért, az intimitást, elmesélem a páromnak, és megosztom vele, hogy mi a szeretett nyelvem. Mert fontos, hogy ő tudjon róla. Lehet, hogy neki ez egy nem ismert módszer, vagy elmélet, nem tudja, lehet, hogy még én se tudom, akkor utána olvasok. Vannak erre könyvek, van rengeteg cikk, nagyon egyszerű online teszteket el lehet végezni, és e pillanat alatt ki lehet deríteni, hogy kinek mi a szeretett nyelve. Az én elsődleges szeretett nyelvem az érintés, a másodlagos szeretett nyelvem a dicsérő szavak. Ezért én elmondtam Dénesnek, amikor találkoztunk, és megismerkedtünk, hogy nekem ez fontos. Mondjuk az érintéssel neki se volt semmi problémája, sőt, de ő például ezt a részét nem annyira ismerte, mert neki nem ez, neki a minőségi idő sokkal inkább, a másik szeretett nyelve, és a korábbiakból sem ismerte azt, hogy a dicsérő szavak lennének valakinek. Tehát ezt nekünk meg kellett beszélni, ezt elmondtam neki, és megértette elsőre. Elmondtam neki, ha nem fogod kimondani szavakkal, akárhogy is mutatod ki, én hiányt fogok érezni. Nekem fontos, hogy én ezt halljam. Nem ajnározni kell engem, hanem elmondani nekem. És megkapom a mindennapi bókokat, és ettől én jól vagyok. Én egy szeretett és elfogadott és nagyra tartott nőnek tudom érezni magamat mellette emiatt. Én pedig figyelek arra, hogy meglegyen a minőségi idő, és akkor ott van az érintés, az pedig egy közös szeretetnyelvünk, hála Istennek, azt nem kell senkinek se felé elmagyarázni, de ha el kellett volna, se lett volna baj. Így össze lehet kötni a kettőt. Na most ez már fenntartja az intimitást, és már fenntartja ugye a szenvedélyt a kapcsolatban. Ez nagyon-nagyon fontos tud lenni. És akkor már van valami, ami mellé semmi más dolgom nincs, mint kiépíteni azt a harmadik pillért, amit úgy hívunk, hogy elköteleződés. Most az elköteleződést azért, ahogy mondtam előtte, nem olyan feltétlenül egyszerű kiépíteni. Tehát amikor azt mondom, hogy már csak ez a dolgom, akkor lehet, hogy a munkaoroszlán részét vettem elő. Mert az elköteleződésről nagyon sok rossz tapasztalatot tudtunk szerezni a családunkon, a szüleinken keresztül esetleg. Kinek váltak el a szülei, praclit föl, és tegye mellé az a kezét, akinek el kellett volna, hogy váljanak, mert annyira szar a kapcsolat. Tehát még plusz tegyétek fel hozzá a mellé. Igen, tehát van, aki két kézzel is. Mert hogy ebből az elköteleződésről valami teljesen mást tanulhattunk meg. Azt tanulhattuk meg, hogy hát ez egy valami, ami egy tök értelmetlen dolog, amikor így kitartunk egymás mellett, de minek? Mert szenvednek tőle ők, szenvednek tőle a gyerekek, tehát mi. Ugye az én szüleim is nagyon-nagyon sokáig kvázi, az együtt maradtak, az egy nagyon tág kifejezés rá, mert gyakorlatilag az apukám nagyon sokat másút külföldön, vagy az ország másik végében dolgozott,
Aztán el is költözött egy idő után, amikor én már felnőtt voltam, és már a fiam is megszületett, és akkor összeköltözött a későbbi második feleségével, és egész későn, én 30 éves voltam, a nővérem 36, amikor elváltak a szüleink egymástól. Illetve az apukám vált el az anyukámtól, hogy most így konkrét legyek, anyukámnak esze ágában nem volt elválni. Pedig a 0. percben körülbelül ez előttem is tudott volt, előttük is, tesóm előtt is, mindenki előtt is, de volt egy összetartozás érzésük, az apunak volt egy ilyen kötelességtudata, mint nagyon sok férfinek, aki kitart a nem jó házasságában, félve attól, hogy esetleg elveszíti a gyerekeit, hogyha ebből kiáll, mert ugye akkor már ez sanszos lehet a mostani magyarországi törvények és nézőpontok alapján, és ráadásul még ott van az is, hogy a nőnek a ragaszkodása, a félelem az egyedülmaradástól, meg attól, hogy gyerekekkel mit csinál, meg amúgy mi lesz a vagyonnal, ez szépen összetartja ezeket a nem működő kapcsolatokat. És ehelyett az elköteleződés valami másról szól. Az elköteleződésnek az első lépése az mindig önmagunk iránt történik meg. Ha valaki szeretné az elköteleződés energiáját önmagában fejleszteni, akkor azt mindenképpen azzal kell kezdeni, hogy saját maga iránt, a saját céljai iránt, a saját lénye iránt legyen elkötelezett. Bocsánat, ez bele fog egy picit hallatszani, hogy csak lehűtöm magam, aztán folytatom. Legyen elkötelezett önmaga iránt. Az elköteleződés egyébként egy erény, magasabb szinten. Nem csak egy sima érzés, az elköteleződés, az magasabb szinten egy erény, és akkor tud igazán jól működni, hogy ennek az erénynek a mindennapi életben 3 irányát, a spirituális szinten pedig már összesen 5 irányát tudjuk képviselni. A mindennapi életben egy erénynek a 3 iránya a következő. Megnyilvánítom mások felé. Tehát én elkötelezett tudok lenni mások iránt. Segítek nekik, kitartok mellettük. Elkötelezett vagyok például a barátnőm iránt, és akármilyen hülye helyzetben van, kitartok mellette, mert tudom, hogy megoldja, és újra az a kis cukiság lesz, aki most nem. Elkötelezett vagyok úgy, bocsánat, ez az egyik irány, tehát elkötelezett vagyok mások iránt. Aztán a másik, elfogadom a másik elköteleződését önmagam iránt. Tehát elfogadom azt, hogy nem csak én vagyok ilyen a barátnőm iránt, hanem barátnőm is ezt csinálja irántam, vagy elköteleződés ugye a kapcsolaton belül is, tehát akár a párkapcsolatban el tudom fogadni azt, hogy már pedig ez a férfi velem képzeli el az életét, és ettől én nem beszarok és elfutok, és gyorsan keresek valakit, akivel most akkor valami mást megélek, és lebeszélem magam erről a kapcsolatról, amiben gyerekeim, meg szép családom, meg nem tudom, mi lehetne, hanem elfogadom az ő elköteleződését. És elkötelezett vagyok önmagam iránt, ez ugye a mindennapi élet szintjén a 3. irány. Tehát rárezgek arra, beleérzek abba, hogy valójában mi az én vágyam, mit szeretnék, és kitartok mellette. És ha az én vágyam egy család, 5 gyerek, egy tóparti ház, vagy az én vágyam egy szabad szellemű, könnyed hippi kapcsolat, ahol körbeutazzuk együtt az egész világot. Vagy az én vágyam egy kutyamenhely, amit a társammal együtt csinálunk. Vagy az én vágyam, valaki, akivel reggeltől estig együtt sportolhatok, mert ez a heppem. Akkor én kitartok mellette, és nem elégszem meg valami, vagy valaki mással, akivel ez nem megvalósítható, hanem tudom, hogy ha elköteleződöm a saját céljaim és vágyaim iránt, akkor érdemes megvárni azt, akivel ezt végre tudom hajtani, meg tudom valósítani, át tudom élni. És aztán spirituális szinten ez most nem a mai témánk, de azért hozzáteszem, hogy még 2 irány van. Az egyik az, amikor az isteni minőség vagy a teremtő felé vagyunk elkötelezettek, és elfogadjuk az onnan érkező elköteleződést, elkötelezettséget. De ez annyira most nem téma ma. Tehát első lépésként, amikor az elköteleződésben szeretnénk előrelépni, akkor először is leülök, és kiírtom magamból az összes ilyen kognitív diszonanciás ügyemet, az összes olyan dolgot kigyomlálom magamból, amikor rábeszéltem magam arra, hogy hogyan ne csináljam meg azt, amit akarok, amit szeretnék. Megnézem, hogy milyen indokokkal hazudtam körbe saját magamat, hogy ne azt csináljam, amire vágyom. Megnézem azt, hogy miben testpedek benne, amiből már rég ki akartam lépni.
és cselekszem. És teret adok és helyet adok annak a minőségnek, amely az önmagam iránti elköteleződésem által végre meg tudna érkezni nekem. És nincs időbeli korlát. Nincs olyan, hogy valaki lekésett róla. Csak azért, mert valaki ma nem 20 vagy 30 éves, nem késett le róla. Én 46 éves voltam, amikor Dénessel találkoztunk. És nem éreztem azt, hogy le vagyok késve róla, hanem azt éreztem, hogy az a wow, de jó, hogy megérkezett. Persze volt olyan gondolatom, hogy ha találkoztunk volna, és milyen szép lett volna így leélni egy életet, aztán rájöttem, hogy képtelen lettem volna rá, nem voltam felkészülve egy ilyen szintű kapcsolatra. Ehhez meg kellett érjek, meg kellett dolgozzam magam. Tehát ha valaki 40, 50, 60 évesen is marad kvázi társ nélkül, vállás, özvegység, bármi egyéb dolog miatt, akkor sincs lekésve róla, mert sokkal jobb egyetlen egy boldog nap, mint 2 boldogtalan. És innentől fogva a számok csak növekedni tudnak. Egyetlen egy boldogtalan napot mennyire meg tudunk szenvedni, nem? Akkor kutya kötelességünk önmagunk iránt annyira elköteleződni, hogy a saját vágyunk mellett kitartva, azzal szembenézve, hogy valójában mit szeretnék én, mert néha ezzel szembe kell nézni, mert szembe megy egyébként a családom tradíciójával, a környezetem tradíciójával, a barátaim elvárásával, stb. Szóval szembenézek vele, felvállalom, és azt mondom, hogy oké, most megteszem azokat a lépéseket, ami által helyet tudok csinálni az újnak. És megteremtem az elköteleződés egy új minőségét ezzel az első lépéssel. És amikor megérkezik az a vágyott minőség, egyáltalán nem nehéz iránta már elköteleződni. Abszolút nem nehéz iránta már elköteleződni. Olyan természetes, olyan magától értetődő, hogy azt nehéz lenne megfogalmazni is. Közben kinézek, hogy itt van-e még Dénes. Nem tudom, hogy szeretnél erről beszélni, vagy csak tolmácsoljam, de hogy még nem tudja, miről van szó. De hogy amikor mi megismerkedtünk, akkor a férjem elmondta, hogy ő sosem fog megházasodni. Igen, elmondta, hogy ő nem házasságpárti, ugye? Picit elmondod a te nézőpontod. Ilyet még sose csináltunk, csak gondoltam, ha már itt az élőzenébe behívtam, akkor lehet, hogy ebbe is be tudom invitálni. Szóval elmondod a te nézőpontodat? Látszódni fogsz? Mi a kérdés pontosan? Nem, arról ott tartottunk, hogy elmondtam, hogy amikor megismerkedtünk, akkor te azt mondtad, hogy nem fog soha megházasodni, mert te házasságellenes vagy. Mi történt? Nekem az volt a tapasztalatom, hogy amikor valaki megházasodik, akkor mindig csak tönkre megy tőle a kapcsolat. Azt még elmondod, hogy mikor, mert csak lehet, hogy én is most tudom meg, hogy mikor döntötted el, hogy mégis másképp legyen. Most, de hát amúgy szoktunk kommunikálni, tényleg. Csak ez olyan magától értetődő volt, hogy karácsony előtt a konyhában azt mondta, hogy házasodjunk. Akkor, igen. Karácsony előtt, így van. Szóval az elköteleződésnek ez az a szintje, amikor mi már tudtuk, meg teljesen egyértelmű volt, hogy mi együtt fogjuk ugye leélni az életünket. Ez annyira nagyon egyértelmű volt az első pillanatban mind a kettőnknek. Én nagyon házasságpárti vagyok, ő nagyon házasságellenes volt. Meg még az is jó pofa volt, hogy Balin tilos szexelni úgy, hogyha nem vagy valakivel házas, le is tudnak csukni érte, hogyha ez kiderül. És ezért mi mindig azt hazudtuk, hogy házasok vagyunk, és olyan jól esett azt mondani, hogy a feleségem így, meg úgy, meg amúgy. És ez is egy fontos ok volt, hogy ez legalizálva legyen. Igen, tényleg iszlám törvények vannak Balin. Egyébként nem szokták lecsukni a turistákat, de azért olyan jó volt tényleg, amikor, és ott azért, amikor ennyi idős embereket látnak együtt, ott nem merül fel, hogy nem házasok, tehát teljesen más a kulturális közeg. Igen, Mr. Noéminek szokták hívni sokszor a Dénest.
és tényleg jó volt azt mondani, hogy my husband, ő meg azt mondta, hogy my wife, meg ugye így szólítottak meg, amikor volt valami az ő felesége, hogy hol van a felesége, a csoport vezetőként sokszor kerültem szóba egy helyen, ahol voltunk, és tényleg jól esett nekünk, és valahogy ez az élmény, ez olyan szépen, finoman helyre is tette valószínűleg ezt a negatív vélekedést, mert amúgy szeretünk házasokat lenni. Igen, ja, és még van egy indok, ezek nagyon fontos indokok. Tannalódban, ez egy nagyon szép hely, ugye most jött vissza a kollégina egyébként, itt mellettem az önszeretett székéből Baliról, és Tannalódban van egy olyan, ez egy gyönyörű hely, a világörökség része, egy ilyen legenda, hogyha a pároddal úgy mész oda, hogy nem vagytok összeházasodva, akkor az a kapcsolat nem fog működni. Úgyhogy mondtam neki, hogy nem mehetünk el Tannalódba, ez egy gyönyörű hely, nem tudom megmutatni az úszótemplomot, nem foghatjuk meg a vízikígyót azért, hogy örök élet szerencsét adjon, meg stb. És hát ilyen sok kis indokból összejött, hogy miért is lehet ezt még akkor fokozni. Ettől függetlenül nyilván, hogy összeházasodtunk, ez egy fontos lépés volt, ez most február 14-én történt meg a 4 éves évfordulónkon, de nem ez volt a mi elköteleződésünk. Enélkül is pontosan tudtuk, hogy mi már elköteleződtünk egymás mellett, meg a kapcsolatunk mellett, mert egyszerűen jó benne lenni, mert megvan az összes olyan pillér ennek a kapcsolatnak. Nyilván ezt nem kielemeztük, hanem amikor érzed, amikor tudod, amikor ez teljesen egyértelmű, amiben az ember egyszerűen teljesen magától értetődőnek veszi azt, hogy ez így van. Én a magam részéről korábban egyébként nem tudtam azt elképzelni, hogy milyen lehet valakivel fenntartani hosszú távon ezt a szenvedélyes kapcsolódást. Én csak azt éltem meg eddig, volt egy 5 éves és volt egy 11 éves házasságom. Én azt éltem meg, hogy egyszerűen a második év környékén elkezd a dolog lefelé menni, és elkezd kihújni. És bár hallottam róla, tudtam róla, tanultam róla, hogy létezik olyan, hogy ez mélyül, és hogy egyre szebb, és egyre tisztább, és egyre erőteljesebb a kapcsolódás, de nem volt meg róla a személyes tapasztalatom. És most így több év távlatából azt mondhatom, hogy és tényleg van ilyen, és ez tényleg működik, és ez tényleg fenntartható, de ezek a nagyon fontos momentumok kellenek hozzám, hogy fogjam magam, és ne lustuljak el egy kapcsolatban. Ne lustuljak el abból a szempontból, hogy egy idő után már nem beszélek arról, hogy mit szeretnék. Ne lustuljak el abból a szempontból, hogy egy idő után már nem tartom fontosnak, hogy tegyek a vágyaimért. Ne lustuljak el abból a szempontból, hogy már nem teszek gesztusokat a páromért, a kapcsolatunkért, és ne lustuljak el abból a szempontból, hogy nem keresek közös célokat a társammal. Ha ezek megvannak, akkor van egy olyan folyamatos, jól eső aktivitása egy kapcsolatnak, ami alapján az tényleg hosszú távon fenntartható. Hozzáteszem, nincs arra garancia, hogyha valaki valakivel megismerkedik, és most jó, akkor biztos, hogy jó lesz holnap után, 3 év múlva holnap után, és 10 év múlva holnap után is. De biztos, hogy ismeritek sokan a jelenlévők közül azt az érzést, amikor az ember tudja, hogy valamit elengedett, ami lehetett volna értékesebb annál, mert nem tett bele eleget. Ez a bánkódás, megbánás energiája, ez biztos, hogy megjelent már nem feltétlen csak párkapcsolati, hanem bármilyen más szempontból az életetekben. Nem érdemes ezeket elengedni, hanem egyszerűen a 0. perctől fogva ennek némi nemű figyelmet szentelni. Ez nem megerőltető, hiszen amikor benne vagyunk, ez valójában jól eső érzés. Valójában jól esik megsimogatni a páromat, amikor elmegy mellettem a konyhába. Jól esik odaállni egymás, mi ezt szoktuk csinálni, hogy együtt mosunk fogat, akkor ott tobzódunk az 1 darab tükör előtt, pedig 2 van. Mert akkor úgy a Dénes mögém állok ki a fokefe a szánkból, és az egy ilyen, nem tudom, úgy szeretjük ezt a pillanatot, és ez jó. És nem kell túl sokat belerakni abba sem, hogy nem lemorgom a másikat pusztán csak, amikor valami bajom van, hogy ő ne tudja, hogy egyébként mi zajlik benne, hanem elmondom neki. Elmondom neki, hogy egyébként most emiatt meg amiatt rosszul vagyok. Vagy lehet, hogy csak a hormonaim szórakoznak velem. Tehát, hogy ő belecsapott a menopauzám kellős közepébe. Tehát ugye azt is el kell tudni mondani mondjuk az én korosztályomnak, hogy most a hormonjaim föl, le, azt se tudom, hogy miért sírok. Ez van.
nincsen nekem semmi bajom a világon, és már sírok is, ugye? De hogy ebbe is beavatni a másikat, meg minden ilyenbe. Ez nem nagy dolog ahhoz képest, hogy mekkorát veszíthetünk akkor, hogyha ezt nem tesszük meg. Szóval summa summarum, a szerelem 3 alappillére az valójában az intimitás, a szenvedély, illetve az elköteleződés. Érdemes ezekre nagyobb fókuszt tenni, és érdemes a saját életünkben megnézni, hogy egyénileg melyik az a láb, ami nálam billeg, melyik az a láb, ami nem eléggé stabil, és érdemes megvizsgálni a múltbéli kudarcba fulladt, avagy egyszerűen csak elhalt kapcsolataitokat, abból a szempontból, hogy melyik hiányzott belőle, és mikor billent meg valamelyik pillér, mi volt az a pont, amikor ebből kicsatlakoztatok és elengedtétek. És hogyha ezzel egy kicsit dolgoztok, akkor utána már csak a nagybetűs boldogság. Már csak az a lényeg, hogy a kellő időben, a kellő helyen megtörténjen az a találkozás, vagy az is lehet, hogy egyszerűen a meglévő kapcsolatban ezt most fel lehet építeni, mert az sem késő, ez sem elfelejtendő. Ennyit szerettem volna erről a részéről, mint elméleti részről mesélni, mondani nektek, és akkor csináljuk meg a társteremtő meditációt, hogyha van kedvetek. Egy kicsit beleszőve ezt a 3 pillért, és behívva azt az energiát, ami a számotokra legjobb és legmegfelelőbb ideális társé. Kicsit helyezkedjetek el majd kényelmesen, jó? Én egy fél percet legyezni fogom magam, hogy legyen energiám, aztán folytatjuk. Ha valaki még megosztja velem, hogy meddig tart ez a programom, akkor ezt megköszönöm. Még fél. Akkor jól számoltam ki, köszönöm. Az elkötelezett barátnőm. A legjobb. Igen, mert megoldódott. Helyezkedj el kényelmesen. Hunyd le a szemeidet. És kezdj el befelé figyelni. Engedd meg, hogy minden olyan gondolat, amely most benned felkavarodott, amely most téged különösen foglalkoztat, finoman lehiggadjon, megnyugodjon benned, helyére kerüljön, és engedd, hogy lényed a békesség állapotába kerüljön szinte pillanatok alatt. Miközben tökéletes biztonságban érzed magad. Tudatosítsd magadban, hogy minden egyes lélegzetvétellel egyre mélyebbre és mélyebbre kerülsz. Minél mélyebbre kerülsz, annál inkább ellazulsz, és minél inkább ellazulsz, annál mélyebbre kerülsz. A hangok, a zajok, minden, ami körülötted történik,
a rezgésével támogat, megnyugtat, segít mély meditatív állapotba kerülni, és azt fenntartani. Ahogy elkezded figyelni a légzésedet, a testedbe beáramló levegő útját, úgy egyre inkább kialakul benned egy mély harmónia, és egyre nagyobb teret nyer benned a békesség érzése. Egyszerűen csak légy jelen ebben a pillanatban, és éld át ezt a végtelen nyugalmat. Talpaidon keresztül kapcsolódj a földdel, kapcsolódj földanya energiájával, amely lehorgonyoz, stabilitást és biztonságérzést ad neked. És képzeletben a talpaidon keresztül, akár azt vizualizálva, hogy gyökerekkel kapcsolódsz a mélyhez, húzd fel a föld tiszta energiáját a teredbe. Érzékeld, ahogy a talpcsakráidon keresztül az energia beáramlik, frissességet, biztonságot, megtartó erőt hozva magával, és kövesd a figyelmeddel ennek az energiának az útját a talpaidtól, a lábfejeken, az alsó lábszáraidon és a combjaidon át, egészen a gyökércsakrádig. Majd figyeld meg, ahogy a gyökércsakrától a gerincoszlop mentén felfelé áramlik az energia, egyszerre hangol, harmonizál, nyugtat, stabilizál, és energiával tölt fel. Figyeld, ahogy aktiválja a gyökércsakrádat, a szakrális csakrádat, a napfonatodat, a szívcsakrádat, a torokcsakrádat, a harmadik szemedet és a koronacsakrádat. Majd lásd, ahogy a koronacsakrádon kilép, körét folyik, és egy erőteret hoz létre körülötted. Ebben az erőtérben tökéletes biztonságban vagy. Ez az erőtér megtart. És figyeld meg, ahogy a szívedből, a szívcsakrádból most elindul egy energia, amely ezen az erőtéren túl egy gyönyörű gömböt formáz körülötted.
Egy akkorát, amelybe belefér még valaki. A társ csupa nagybetűkkel. Ez a párkapcsolatod aurája. A mindenkorié. Nem egy valakire dedikált és rád, hanem a nagybetűs társra, a jelen pillanatira, vagy a következőre. Ez az aurája minden múltbéli társaddal való kapcsolatodnak is. Amikor dolgozol rajta, akkor a párkapcsolati életminőségeden dolgozol. Először nézd meg, vizsgáld meg, hogy milyen ez az aura. Milyen színűnek látod, mennyire tisztának látod. Teljes a gömb? Vagy vannak rajta rések, lyukak, repedések? Átlátszó? Sűrű az energiája, vagy inkább lágyabb, könnyebb? Kényelmesen vagy benne? Egyáltalán van még itt hely valaki másnak is? Miután jó alaposan megnézted, megvizsgáltad, beleéreztél, idézz fel magadban számodra fontos, erőteljes, szeretetteljes, intim pillanatokat. Idézd fel magadban az intimitás már átélt, megélt érzéseit. Legyen szó akár kapcsolatról, párkapcsolatról, barátságról, kutyáddal való kapcsolatod, szeretetteljes pillanatai, vagy az anyai érintés szeretete, az apád ölelése, a bátyád támogatása, és azt az energiát, amelyet fel tudsz idézni, azt töltsd be ide az aurába. Ezekét a boldog, teljes pillanatokét, a jóleső érintését, a szeretetteljes pillantásokét, egy kedves simogatásét, egy jó szóét, az összebújást a pokróc alatt, amikor együtt néztétek a gyertyalángját, vagy ültél a Balatonparton és bámultátok a naplementét. Engedd meg magadnak, hogy bármi is történik körülötted most, képes legyél kapcsolódni ezekhez a jó élményekhez. Mert fontos, hogy azokban a nehéz pillanatokban, azokban a nehéz órákban, azokon a stresszes napokon, ahol kevés a kapaszkodó és nagy körülötted a zaj, te tudj befelé figyelni.
Engedd hát, hogy ezek az élmények most betöltődjenek ide, és segítsenek létrehozni párkapcsolati aurád első pillérét, az intimitás oszlopát. Aztán hangolódj rá a szenvedély érzésére. Bármivel kapcsolatban is éreztél valaha szenvedélyt, most annak a tüzét engedd táplálódni, feléledni. Akár a hobbid által, akár egy csodálatos, együtt töltött óra, éjszaka, akár a munkád iránt érzett szenvedély energiáját. Ha szeretsz szenvedélyesen főzni, tedd be ide ennek az érzését, a vágyét, töltsd be ide az aurába, és csak figyeld, ahogy elkezd épülni belőle a szenvedély, párkapcsolati aurád második alappillére. Aztán kezdj el ráhangolódni olyan múltbéli élményekre, vagy akár a jelen pillanatod azon energiájára, amelyben tökéletesen elkötelezett vagy. Érezd meg az elköteleződés stabil, erőteljes érzését és energiáját, vagy emlékezz azokra, akiknél ezt láttad. Idézz fel ilyen pillanatokat. És töltsd be az energiájukat a párkapcsolati aurádba. És csak lásd, ahogy az elköteleződés gyönyörű pillanataiból, a múltból idehozott energiáiból felépül a párkapcsolatod harmadik stabil oszlopa. Ha úgy érzed, hogy még növelni szükséges az aurát, hogy beférjen ide valaki, akkor képzeld el, hogy megnő. Ha túl nagyra növesztetted, és annyira távol lenne tőled az, aki ide belép, hogy már el sem éred, akkor csökkentsd a méretét képzeletben. Ha túl sűrű benne az energia, könnyítsd ki. Képzeld el, hogy minden, ami sűrű benne, az könnyebbé válik. Lásd, hogy gyönyörűen áttetsző lesz, hogy ez egy látható, a világ számára is érzékelhető kapcsolódás lehessen, amennyiben arra vágysz. És képzeld el azt az energiaminőséget, amely tökéletesen megjeleníti a számodra ideális, vágyott társadat. Nem kell, hogy lásd, hogy milyen. Nem feltétlen az alakjáról vagy az arcformájáról kell most őt megtapasztalnod. Érezd, hogy milyen az, amikor ő benne van ebben a közös aurában, amikor ez az energia megjelenik. A
a társé, akivel annyira csodálatosan és tisztán működik az intimitás, akihez jó csak úgy odabújni, akit jó átölelni, megérinteni, akire jó ránézni, akivel jó beszélgetni, aki meghallgat, akit szívesen meghallgatsz, akivel tudsz igazán őszinte és nyílt lenni, akiben végtelen a bizalmad és a hited, és aki ezt ugyanúgy adja neked. Képzeld el, hogy itt a társ ebben az aurában, érezd az energiáját, és érezd, hogy ott van minden sejtedben a vibráló szenvedélyed iránta, akivel igazán nőnek vagy férfinek tudod érezni magad, aki fel tudja ébreszteni benned a vágyat, pusztán a jelenlétével, akinek az energiáját megérezve már felpezsdül benned valami, akit be tudsz fogadni lényed legmélyebb zugaiba, akit be tudsz fogadni a testedbe, amellett, hogy befogadsz a lelkedben. És érezd az energiáját az aurában, az elköteleződésnek, annak, hogy ő erre képes, hogy ő ezt megmeri tenni, készen áll rá, és igen, te is elkötelezett tudsz lenni a közös kapcsolat iránt. Tudsz ebben a kapcsolatban élni, tudsz ezért a kapcsolatért tenni, tudod ezt a kapcsolatot építeni, van benned kellő szeretet és türelem ahhoz, hogy a nehezebb időszakokban is tudd, hogy ő a te nagybetűs társad. Ahogy összeáll az energia a párkapcsolati aurában, szinte magnetikus vonzássá alakul. Mert ez nem csak energia, hanem ez már most valaki energiája. Aki megérzi a hívást, a felkérést, és elindul a tér és az idő valamely pillanatában, meccéspontjában, hogy odaérjen, ahol az ő vágya is van, a pontosan olyan ideális társával való kapcsolódásra, aki te vagy. Képzeld el, hogy az odavezető út a közös párkapcsolati aurátokba áldott, könnyű, és csak képzeld el, hogy az idő egy pillanatában ez már megtörtént. És a lehető legnagyobb természetességgel mostantól légy jelen benne. Tudatosítsd magadban, hogy ez a közös energiamező már létrejött, és bárhol is legyen a fókuszod a mindennapokban, az energia ide vonzza a tulajdonosát,
a nagybetűs társad, hogy végre megéljétek a beteljesedett szerelem csodálatos, örömteli élményét. Tartsd meg az érzést magadban, amennyire csak tudod. Elképzelheted, hogy behúzod a szívcsakrádba, aztán szépen finoman kezd el újra figyelni a légzésedet, mozdítsd meg karjaidat, lábaidat. Dörzsöld össze a tenyereidet. Helyezd a szemeid elé. Nyisd bele a tekinteted a tenyereidben. Majd lassan engedd le a kezeidet. És érkezz vissza teljesen. Váljon tested és lelked egészségére. Köszönöm szépen nektek az együttlétet ebben a forró sátorban, itt az Everness Fesztivál csütörtöki napján. Sok boldogságot mindenkinek, gyönyörű találkozást, fantasztikus élményeket. Jöhetnek a beszámolók majd. A megtaláltam, találkoztunk, jaj de jó, boldog vagyok. Férhez mentem, megkértem a kezét, most házasodunk össze, most megyünk együtt világkörüli útra, és hasonló élményekről. Nagyon-nagyon köszönöm nektek a figyelmet, remélem, hogy tudtam olyan nézőpontokat adni ezáltal a mai előadás által, amely gazdagított benneteket és hozzátett a fejlődésetekhez.